Jó napot kívánok, köszöntöm az EU-vízió nézőit és hallgatóit, én Dul Szabolcs vagyok, a mai adásunk vendége pedig Polyák Gábor lesz, aki az ELTE BTK média és kommunikáció tanszékének vezetője, illetve a Mérték média elemző műhely kutatója. Hallgatóink, nézőink már megszokhatták, hogy mindig az EU egyik aktuális kérdésével foglalkozunk, és hát talán ki is találhatták, hogy mai témánk a média lesz, és mivel Gábort régóta ismerem, ezért tegeződni fogunk ebben a műsorban, és én azzal kapcsolatban hívtam be Gábort, hogy ne csak így általában a médiáról beszéljünk, hanem van egy nagyon aktuális témánk, méghozzá az, hogy nemrég elfogadta az EU a média szabadság rendeletét, és ezzel kapcsolatban én rögtön feldobnám, hogy 2022-ben találtam tőled egy idézetet, amely így hangzott, hogy az európai média szabályozás fontos kezdeményezés, és akár valami jó is kisülhet belőle. Mondtad ezt 2 évvel ezelőtt nagyjából, hát akkor rögtön provokatívan kérdezném-e, hogy jó sült-e ki belőle, mit gondolsz? Köszönöm a meghívást, és köszöntöm a nézőket, hallgatókat. Hogy öregedett ez az idézet? Én azért mindig egyensúlyozok a között, hogy ne tűnjek végtelenül pessimistának és cinikusnak, de azért ne essek túlzásba a tekintetben sem, hogy milyen elvárásokat támaszthatunk egy-egy uniós lépéssel kapcsolatban. És tulajdonképpen ahhoz képest, amilyen volt ennek az európai rendeletnek az első verziója, amit az Európai Bizottság tett közzé, talán 22 őszén, az elfogadott szöveg, amiről az Európai Parlament nemrég szavazott, az jobb lett abban a tekintetben, hogy több olyan kicsit erősebb eszközt tartalmaz, ami akár a magyar viszonyok befolyásolására is alkalmas, de csoda nem történt. Tehát azt nem látjuk ebben a rendeletben, hogy ettől a magyar média helyzet az gyökeresen megváltozna. Én mindig azt mondom mostanában, hogy sajnos tulajdonképpen mi ennek a rendeletnek az ötletét adtuk, mi adtuk azt a know-how-t, hogy ezzel a témával európai szinten muszáj foglalkozni. Arról Európa lekésett, hogy a magyar média szabadság és a magyar média rendszer helyzetét érdemben orvosolja. Szerintem egyébként voltak eszközei a rendelet előtt, amiket egyszerűen nem használt. Viszont a rendelet arra jó, hogy más országokban, ahol, hát és sajnos egyre gyakoribb az, hogy egyre több országban látjuk azt, hogy olyan politikai erők kerülnek hatalomra, akik számára a média nem azt a funkciót tölti be, hogy ellenőrizze a hatalmukat, ezáltal ugye minden kritika az valamiféle jobbító lehetőséget is magában foglal, és a médián keresztül az alternatív megoldások is felszínre kerüljenek, hanem sokkal inkább egy olyan típusú nyilvánosságban érdekeltek, ahol az uralkodó politikai elgondolás az minden másnál hangosabb, és hozzájuk képest legfeljebb nagyon halkan lehet hallani az ellenvéleményeket. Tehát ez a fajta politikai erő, ez nagyon sok országban jelen van. Azt gondolom, hogy ez a rendelet arra jó lehet, hogy azokat a törekvéseket, amik ezekre a politikusokra jellemzők, kordában tartsa. Mindjárt belemegyünk egy picit részletesebben ennek a szabályozásnak, vagy ennek a rendeletnek a konkrét pontjaiba, de először azt kérdezném, hogy egyáltalán mi dolga van az EU-nak a médiával? Tehát miért kell ezt mondjuk ilyen EU-s szinten kezelni? Ezt nem csak te kérdezed. Ugye egyrészt adja magát, hogy persze kérdezi ezt a magyar kormány is, mint ahogy ugye nem is szavazta meg az Európai Parlamentben a Fidesz által oda delegált néhány képviselő, és a magyar kormány sem szavazta meg az Európai Tanácsban ezt a tervezetet. Többek között erre hivatkozva, hogy valójában az Európai Uniónak nagyon határozott jogi felhatalmazása arra, hogy a média ilyen részletkérdéseit szabályozza, mint amit ez a rendelet szabályoz, nincsen. Ezt alapvetően továbbra is inkább egy ilyen gazdasági és az Európában az európai szereplők számára egy diszkriminációmentes elbírálást biztosító környezet kialakítására próbálja meg felépíteni az Európai Unió. Aztán végül is az Európai Parlament hatására mégiscsak bekerül az, hogy ennek a rendeletnek közvetlen köze van a sajtószabadság és a véleményszabadság kérdéséhez, ami ugye
az Európai Unióban, ebben a bizonyos alapjogi kartában deklarált, jogilag lefektetett alapelve az Európai Unió működésének, de az tény, hogy az Európai Unió alapjogi kartája az önmagában nem jogalapja semmiféle európai jogalkotásnak. Tehát a kétségek azok nem teljesen alaptalanok, azt kell, hogy mondjam, és nem tartom kizártnak, hogy ebből még lesz majd európai bírósági eljárás is, ami azt vitatja egyáltalán, hogy az Európai Unió ilyen mélységben szabályozhatja a médiát. És egyébként ezt a kérdést feltették azok is, akik meg más szempontból nem érdekeltek abban, hogy Európa szabályozza a médiát, mert működik a dolog. Nem volt igazából pozitív fogadtatása a nyugat-európai piaci szereplők részéről, sőt a nyugat-európai mondjuk médiahatóságok részéről sem feltétlenül, mert ahol a média szabadság rendben van, ahol a piac működik, ott ugye minden új szabályozás az fölösleges tehernek tűnik, és éppen ezért felteszik azt a kérdést, hogy mit keres itt az Európai Unió. Mi köszönjük, eddig is jól el voltunk, hát azért a médiát nem most kellett feltalálni, az Európai Unió is már elég régóta működik, és ez a kettő eddig ilyen mélységben nem ért össze. Volt Európai Uniós média szabályozás néhány kérdésben, de ez egy annál lényegesen bátrabb és messzebb menő kísérlet. Mindjárt a végigmegyünk pár konkrét kérdésen, akkor látni fogjuk, de hogy összességében a legnagyobb kritika, vagy a legtöbb kritika, ami érte ezt az EU-s médiaszabályozást, az az, hogy általában teljesen triviális normákat foglalt rendeletbe. A másik, hogy a szankciók azok feltűnően hiányoznak. Tehát gyakorlatilag ez egy olyan rendelet, ami semmiféle jogkövetkezményeket nem fogalmaz meg akkor, hogyha egy tagállamban nem tartják meg. Miért alakult ez így? Igen, sokszor az az érzésem, hogy inkább olvasunk egy szépirodalmi alkotást, mint sem egy rendeletet, és azért ezt hangsúlyozzuk, hogy az Európai Unió többféle jogszabályt bocsájthat ki, a rendelet ezek közül a legerőteljesebb, mert hogy ezt nem kell a magyar jogalkotónak vagy a litván jogalkotónak átültetnie a jogrendszerbe, hanem ez innentől kezdve, amikor majd hatályba lép, ez egy hosszabb elnyúló folyamat, sőt, még egyébként ki sem hirdették az Európai Unió hivatalos lapjában, amikor most beszélgetünk, de majd amikor hatályba lép, akkor erre az érintettek az adott állam bírósága előtt közvetlenül hivatkozhatnak. Ez egy alkalmazandó jogszabály, mint hogyha a magyar parlament fogadta volna el. Tehát ez egy nagyon erős jelenlétet biztosít az európai szabályozásnak a média kérdéseiben, és ehhez képest én ezt hibának gondolom, nem csak óvatosságnak. Nyilván meg lehet magyarázni azzal, amiről az előbb beszéltünk, hogy az Európai Unió is tudja, hogy hát itt a határokat feszegeti a tekintetben, hogy ő beléphet-e ebbe a szabályozási térbe, vagy sem, és ha már belép, akkor milyen erőteljesen tegye ezt. De én meg azt mondom, hogy ha már belép, és persze nyilván mondom én ezt Kelet-Európából, sőt konkrétan Magyarországról, és egy olyan pozícióból, akinek a jelenlegi magyar helyzet nem tetszik. Tehát ha már ezt a lépést megtette, ami egy bátor lépés, akkor végig kellett volna vinnie. Nincs szükség egy jogszabályban, semmilyen jogszabályban olyan elvek deklarálására, amik mondjuk egy normális szerkesztőség számára mindig is evidenciák voltak. Az, hogy hogyan működjön a szerkesztőség, milyen módon kommunikáljon a tulajdonos és a szerkesztőség. Ezt mégiscsak egy nagyon régóta létező piacról és szegmensről beszélünk. Sok helyen megoldották, sok helyen pedig a jogszabály sem fogja megoldani, mert nem ad kész megoldást, hanem csak deklarálja azt, hogy milyen módon célszerű viselkedni ilyen helyzetekben. És tehát olyan szabályokat is találunk benne például, amik azt írják, hogy a közszolgálati televízió és rádió vagy média legyen kiegyensúlyozott, pártatlan, elfogulatlan. Pont. Tehát, hogy így ennyit tudunk erről, ez egy nagyon szép tankönyvi vagy alkotmánybírósági döntésben megfogalmazott állítás, aminek sem a tankönyvben, sem az AB döntésben nem lenne önmagában következménye, de épp így nincs következménye egy rendeletben. És ami még fájóbb, hogy ahol viszont még részletszabályok is vannak, például számunkra ugye ez nagyon fontos kérdés az állami hirdetések ügye, ott sem fogalmaz meg semmiféle végrehajtási eljárást, és nem fogalmaz meg önálló szankciókat, hanem vagy a már létező Európai Uniós eljárásokra utal vissza, mint ebben az esetben az állami támogatásoknak a szabályozása, ha pedig visszautal, akkor ugye mi szükség van vajon arra, hogy ezt ilyen további szabályokkal egészítse ki.
vagy pedig rábízza a tagállami médiahatóságokra, ugye nálunk arra a médiatanácsra, amelyről évről évre mondjuk az Európai Unió jogállamisági jelentése mindig megállapítja, hogy az politikailag milyen mértékben elfogult. Tehát végső soron tehát tényleg kaptunk egy izgalmas olvasmányt, picit inkább azért a 90-es éveknek a problémáira reagál, mint a 2020-as évekére, de végső soron nagyon sok eszközt nem kaptunk ahhoz, hogy mit is kezdjünk vele. Menjünk is közelebb ehhez a szép irodalmi műhöz, ahogy előbb nevezted, és említetted ugye a közszolgálati média függetlenségét, amiről azt mondja ez a rendelet, hogy előírás, hogy a vezetőiket és az igazgatósági tagokat átlátható és nem diszkriminatív eljárások során kell kiválasztani, illetve indok nélkül nem lehet megvonni a forrásaikat. Na most azt tudjuk, hogy például a magyar médiavalóságban a közszolgálati tévével, vagy a közszolgálati médiával nem ilyen jellegű problémák vannak, hanem a tartalmi részrehajlással kapcsolatban. Hogy ezzel nem foglalkozik viszont a rendelet, hogy ez például miért alakult így, vagy akkor mi értelme egyáltalán ezt belerakni? Azt azért érdemes leszögezni, hogy a magyar médiatörvény az pillanatnyilag azt sem biztosítja, hogy a magyar közszolgálati média vezetői, alapvetően 2 vezetőről beszélünk, ugye van ez a bizonyos MTVA, médiaszolgáltatás támogató és vagyonkezelő alap, az ő vezérigazgatójáról beszélünk, és a valódi közszolgálati média szolgáltatót, azt pedig úgy hívják, hogy Duna Média Szolgáltató ZRT, neki is van egy vezérigazgatója. Ezt a 2 embert, ezt pillanatnyilag nem pályáztatás útján választják ki, nincs semmiféle átlátható és diszkriminációmentességet biztosító eljárás, nincsenek szakmai vagy akármilyen szempontok a tekintetben, hogy kik kerülhetnek ebbe a pozícióba. Az MTVA vezérigazgatóját a médiatanács elnöke egy személyben nevezi ki és hívja vissza lényegében bármikor. A Duna Média Szolgáltató esetében pedig ott van egy ilyen díszintézmény, úgynevezett közszolgálati kuratórium, amiben brutális Fidesz többség van. Az ellenzéki pártoknak ebben a testületben, és ez egyébként az egyetlen ilyen testület a magyar médiarendszerben, de mégiscsak vannak delegáltjaik, elenyésző kisebbségben a döntéshozatal során, de a jelöltek személyére a médiatanács tesz javaslatot, és akkor ők legfeljebb 2-ből egyet választhatnak ki. Tehát itt nincs semmiféle átlátható szempontrendszer, hogy miért pont azok az emberek ülnek ezekben a pozíciókban, ahol. Úgyhogy ez azt jelenti, hogy itt van egy nyílt konfliktus már most a rendelet és a magyar szabályozás között, és ehhez valamilyen módon hozzá kell nyúlni. Ami nekünk jó lenne, mert nyilván abban gondolkodik az európai jogalkotó is, hogy ha ezek a kiválasztási eljárások valódi szakmai szempontokat neveznek meg, és az eljárás során az újságírás etika, a közszolgálat értékei iránt elkötelezett emberek kerülnek ilyen pozíciókba, akkor az mégiscsak hatni fog arra is, hogy mi a tartalom. De hát akkor nézzük meg, hogy mi fog történni Magyarországon. Lehet, hogy semmi. Tehát ugye most az MTVA esetében semmiféle időkényszer nincs, ott van egy kinevezett vezető, majd ha őt egyszer onnan elmozdítják, akkor lesz egy helyzet, amikor ezen változtatni kell. Az ő esetében nincs időbeli korlát. És mi van, ha ennél a pontnál mondjuk a kormány azt mondja, hogyha bármelyik uniós szervben kérdezik, hogy hát átlátható ez a kiválasztási folyamat, hát előbb is elmondtad, hogy ez hogy történik, nincs ebben semmi olyan, ami megakadályozna bárkit, hogy oda kerüljön. Érdekes, amit mondasz, ez nyilván a kormánynak a jogállamiság fogalmát értelmező megközelítése, hiszen annyiban átlátható, hogy tudjuk, ki nevezi ki. De azt nem tudjuk, hogy milyen szempontok mentén, azt nem tudjuk, hogy mit várunk el attól az embertől, akit erre a pozícióra kineveznek. Az Európai Unió erre megcsóválja a fejét, és azt mondja, hogy nem pont erre gondoltunk. Tehát ez egészen biztos, hogy nem felel meg. De mondom, tehát nincs kényszer pillanatnyilag arra, hogy bármelyik pozíción változtassunk, és azt is gondoljuk el, hogy jó, akkor a jogalkotó veszi a fáradtságot, mert egyébként szeret a magyar jogalkotó elegánsan, formailag megfelelni az európai elvárásoknak, ezt nagyon nehéz belekötni a magyar jogszabályokba, létrehoz egy eljárást, de nem szól semmit a rendelet arról, hogy a döntést kihozza meg. Tehát továbbra is lehet egy olyan testület, amiben egyébként legfeljebb nyomokban látunk a kormánypártoktól eltérő álláspontot képviselő személyeket, és miért nem mondhatná azt mondjuk az MTVA esetében, egy nagyon fontos kiválasztási szempont a szakmai, vagy az ilyen típusú pozícióban szerzett tapasztalat. Hát ki másnak lehet nagyobb tapasztalata, mint annak, aki
most nem tudom hány éve ül Pap Dániel ebben a székben, de nagyon-nagyon régóta betölti ezt a pozíciót. Elképesztően könnyű kijátszani ezt is, és akkor nekem ez az egyik fő problémám, de valójában nem csak a rendelettel, hanem az Európai Uniónak a hozzánk való hozzáállásával. Ezek alapvetően jó szándékú szövegek, mint ez a rendelet, és nagyon sok minden más is, a jogállamisági jelentés és társai, ezek ilyen nagyon nyugat-európai fejjel fogalmazódnak meg, ahol a szavak azt jelentik, amit jelentenek. Ez egy egyszerű világ. Nálunk a világ nem ilyen. Nálunk a szavak azt jelentik, amit éppen a politika rájuk aggat. Tehát mi nem tudunk ilyen formális megoldások mentén bármilyen módon visszatérni a jogállami vagy a sajtószabadságot jelentő útra. Nálunk sokkal határozottabb, konkrétabb lépésekre lett volna szükség. Meg kellett volna mondani azt, hogy ez a kiválasztás milyen eljárásban, milyen módon történjen, ezt a döntést kik hozhatják, vagy éppenséggel nem hozhatják, akkor lehet, hogy nagyobb eséllyel lett volna bármiféle hatása. De ez a finom, elegáns nyugati megoldás, ami megint csak az óvatosságnak is köszönhető, ez nálunk nagyon-nagyon könnyen kijátszható, hát ebben elképesztő rutinja van a kormánynak. Egy másik terület, ahol ugyanezt a különbözően értjük a megfogalmazásokat, problémát látom, az állami reklámköltéseknek a területe. Ugye itt a rendelet azt mondja, hogy nem lehet majd eltitkolni, hogy az állam hogyan és mennyi pénzzel támogatja a neki tetsző médiumokat, a reklámokat arányosan, megkülönböztetéstől mentesen és nyílt eljárásban kell odaítélni. Na most, amikor én Index főszerkesztő voltam, aki akkor a legnagyobb online lap volt, akkor valóban azt vettük részre, hogy bármekkora is az olvasottság, állami hirdetések ott nincsenek, és még azok a társadalmi hirdetések vagy sem kerülhetnek oda egy mondjuk kormányzati döntéssel, ami nagyon sok embert elért volna. Na most ugye itt felvetődik a kérdés, hogy mi számít majd diszkriminatív elosztásnak, mert hogyha a magyar kormány azt mondja, hogy ez az elosztási mechanizmus ez nem diszkriminatív, akkor EU-s szerv legyen a talpán, amelyik mást mondhat erre. Igen, azért mindenek előtt szögezzük le, hogy az nem egy normális állapot, ami a magyar reklámpiacon, médiapiacon most már több mint egy évtizedre megtapasztalható, hogy az állami hirdetések ilyen súlyú szerepet töltenek be, és a média rendszerünk, a média piacunk, ezt a szót óvatosan használom, mert ez már nem egy piac, egyik fele az tulajdonképpen ebből él. Tehát valójában akkor is kiválóan elműködnek a Fideszhez közeli médiumok, hogyha gazdaságilag semmiféle teljesítményt nem tudnak felmutatni, mert például nem szeretik az olvasóik, nézőik ezeket a médiumokat, nem számít. Szóval ez önmagában egy olyan helyzet, ami sehol máshol az Európai Unióban, de azt merem mondani nagyon határozottan, hogy sehol a civilizált világban ilyen típusú megoldás nincs, mert hogyha egyébként olyan politikai erő van hatalmon, aki le akarja uralni a médiát, akkor azt ennél durvábban szokta, vagy pedig nem szokta. Tehát az, hogy ilyen, azt kell mondanom, hogy ügyes megoldással, hogy az anyagi hátterét, a finanszírozási hátterét a médiarendszernek gyakorlatilag kiveszi a piaci logikából és átteszi ebbe a politikai logikába, hát ez a maga módján egy elképesztően ügyes megoldás. Erre nagyon nehéz megint csak általános szabályt alkotni, és a mértékkel, meg a Klubrádióval, meg annak idején még Jávor Benedekkel, amikor európai parlamenti képviselő volt, mi azt is gondoltuk, hogy ezt nem jogszabályi szinten kell megoldani, ez egy állami támogatásos probléma. Ezért az Európai Bizottság elé terjesztettük azt a kérdést, hogy az vajon rendben van-e, hogy látványosan mondjuk ugyanolyan nézettséget elérő, ám de politikailag egyértelműen más oldalra sorolódó médiumok közül az egyik, amelyik a kormányhoz közel áll, az rengeteg közpénzt kap állami hirdetés formájában, a másik meg semennyit. Ez igaz volt minden piacra, az online-ra, most is igaz sajnos, a televíziósra, a rádiós, bár az teljesen megszűnt, ott már nincsenek is igazán szereplők. Szóval ez egy nagyon világos helyzetnek tűnt számunkra, hogy itt az állam arra használja a közpénzt, hogy nem hogy csak torzítsa, hanem felszámolja a piacot. Ez a beadvány, ez 19-ben született, mind a mai napig nincs lezárva, de kaptunk tavaly egy előzetes értékelést, és annak fényében megint csak azt kell mondanom, hogy ez a szabályozás, ez nagyon gyenge lesz. Mert annak fényében például, amit te mondasz, hogy mi diszkriminációmentes és mi az, ami diszkriminatív, ott nem hogy csak a magyar kormány értelmezését nem értjük akkor, amikor azt gondolja, hogy ugyanolyan nézettségű két országos csatorna közül a TV2 20 milliárdokat kap, az RTL meg mondjuk
becsúran cseppen egy év alatt 1 milliárd, ha nem tudok most számokat, nem néztem a friss számokat, de a nagyságrendbeli különbség az tényleg minimum 20-szoros, tehát elképesztő, miközben a nézettség ugyanolyan. Szóval, hogy erre azt mondja az Európai Bizottság, hogy igen, a nézettség az egy fontos mutató, de vannak más mutatók is. Pont. És nem mondja meg, hogy szerinte akkor mégis mi alapján dönthet így a kormány, vagy éppen az online piacon ugyanezeket a torzításokat, ahol 10-szeres, 20-szoros eltérések vannak. Tehát ez egy közgazdasági alapvizsgán, vagy egy versenyjogi vizsgán egy ilyen mondattal nem csak megbuktatnánk, hanem nagyon fel is bosszantaná az oktatót a vizsgázó, hogyha ennyiben hagyná ezt az állítását. És azért mondom ezt, mert hogy végül is az történik ebben a rendeletben, hogy visszautal, nem épít ki egy új eljárást, nem épít ki új szankciókat, azt mondja, hogy hát majd az állami támogatásokra vonatkozó Európai Bizottsági eljárások egyébként képesek lesznek ezt kezelni. Amelyek eddig se voltak képesek kezelni. Tehát akkor azt kimondhatjuk, hogy ezen a területen nemhogy radikális változást nem hoz, hanem semmilyen változást nem hoz jó eséllyel a rendelet. Én ezt gondolom, és ugye annyi fog történni, hogy egy nagyobb nyilvánosságot fogunk kapni. Ki kell írnia, vagy valamilyen módon nyilvánosságra kell hoznia az összes érintett médiumnak is azt, hogy évente mennyi állami hirdetést tett közzé. Ezt ugye ma nem teszik meg, éppen az említett TV2 soha nem árulja el, de nagyon sokan mások sem árulják el. És a kormánynak is nagyon pontosan meg kell mondania, hogy hol mennyit költött. Tehát ez azt fogja jelenteni, hogy még dühösebbek leszünk, mert eddig csak nagyjából tudtuk, most meg már pontosan fogjuk tudni, hogy milyen elképesztő torzítások mennek végbe az állami hirdetésekkel. Ami még egy picit, hogy mondjam, engem így jó kedvre derít, hogy ezeket a szempontokat, hogy mitől lesz ez diszkriminációmentes, arányos, stb., ezt előzetesen kell nyilvánosságra hozni. Tehát lesz majd egy dokumentum, amiben valahogy meg kell magyarázni, hogy nem pusztán azért kap az egyik, mert az baráti a kormánnyal szemben, vagy a kormány irányában, és azért nem kap a másik, mert az meg nem baráti, vagy éppen meg akarjuk szerezni, hanem valamilyen módon ezt ennél azért cizellátabban kell majd beleírni. Ez azért egy komoly szellemi kihívás lesz, úgyhogy néhány napig ezen majd ott a megfelelő központokban kénytelenek lesznek kicsit gondolkodni, de végül a transzparencia az egy olyan eszköz, ami demokráciában működik. Ugye a transzparencia arról szól, hogy kedves választópolgár, minden eszközöd megvan, hogy megtudd, hogy mire költik a pénzedet. Ha te úgy döntesz, hogy neked nem jó az, hogy 100 milliárdok mennek el állami hirdetésekre, propagandára, megafonra, stb., akkor legyél szíves a választáson úgy szavaz, hogy ez többet ne történjen meg. De mi már ezen túl vagyunk. Tehát én most jó ideje azt gondolom, meg azt éljük meg, hogy önmagában az, hogy tudjuk, hogy a kormány ilyen-olyan pontokon mivel és hogyan él vissza, ez mégsem meg sem kaparja a népszerűségét. Más ügyek igen, de a korrupció, a közpénzekkel való visszaélés eddig teljesen lepergett róla. Tehát a transzparencia rajtunk sajnos, mint demokrácia helyzeten nem fog tudni segíteni. A transzparenciával kapcsolatban van a rendeletnek egy olyan része, amely kimondja azt, hogy minden állami és magán, hír és aktuális ügyekkel foglalkozó kiadványnak közzé kell tennie a tulajdonosai adatait egy nemzeti adatbázisban. Miért került ez bele, és ez mire jó? Ez nem miattunk került bele. Nálunk alapvetően lehet tudni, hogy a Kesma az Kesma, azt is kis sakkozással ki lehet deríteni, hogy ki a TV2, Rádió 1, tehát eleve annyira koncentrált a piac, hogy nincs nagyon sok keresgélni valónk. Ugye hát a független média esetében meg eddig sem titkolt, tehát ott vannak a cégbírósági dokumentumok, ezt elég jól lehet látni, hogy kinek ki a tulajdonosa. Más országokban azért ezzel óvatosabbak. Ott különböző céghálókon keresztül próbálják elrejteni azt, hogy ki a valódi tulajdonos. Itt megint csak az a helyzet, hogy mi hiába tudjuk, meg hiába értjük, hogy a Kesma az micsoda valójában, egyébként azért sok mindent nem tudunk arról, hogy egy alapítvány mögött milyen működési mechanizmusok vannak, de mégiscsak az nincs eltitkolva, sőt bele van mondva a szemünkbe, hogy márpedig a TV2-t most éppen Endi Vajna veszi meg, vagy éppen Mészáros Lőrinc vásárolja fel a MediaWorks-ot. Tehát ez az összes folyamat így zajlott előttünk, aminek semmiféle hatása nem volt a kormánypártok népszerűségére. Nem alakult ki sajnos a magyar társadalomban egy ilyenféle
immunrendszer, ami érzékelné azt, hogy ez milyen kockázatokkal jár, még akkor sem, ha egyébként mondjuk látja, hogy az origóból mi lett ahhoz képest, amilyen mondjuk volt 12 évvel ezelőtt. Mondjuk. Tehát, hogy ez a transzparencia nem nekünk van célozva, biztosan van csomó olyan ország, és itt főleg Bulgáriára lehet gondolni, ahol rengetegszer hallani azt, hogy nem lehet tudni, kik a tulajdonosok, de gondolom, hogy itt más országok is, és nem akarok egyetlen országot sem megsérteni, tehát nem pontosan tudom, hogy hol van egy ilyen típusú probléma, de ez máshol lehet probléma, nálunk ez nem az. Maga ez a rendelet ugye a tagállamok feladatává teszi azt, hogy ennek a szabályait betartsa és betartassa, és már említetted, hogy pont Magyarország volt az, ami a rendelet ellen szavazott, illetve Orbán Viktor tavaly év végén azért egy nyilatkozatot tett plusz a X-re, a Twitternek az utódjára, ki is írta, hogy mindez ilyen kommunista időket idéző dolog, amit a Brüsszel ugye Magyarországra akar erőltetni, tehát ebből következően alig ha van szándék, hogy betartsa. Mi ilyenkor a helyzet? Mi fog történni? Nehéz kérdés. Ezt nagyon nehéz megjósolni egyébként. Azért, mert tényleg hiányoznak olyan erős végrehajtási és eljárási szabályok, amikre lehetne alapozni. Ugyanakkor meg azt kell látni, hogy egy csomó mindennek formálisan meg lehet felelni. Hadd mondjak egy példát, ugye azt mondtam, hogy ez nem az első európai média törvény, mondjuk használjuk ezt a jogilag nem helyes kifejezést. Van 1989 óta van egy irányelv, ami a médiapiacnak bizonyos szegmenseit és annak bizonyos kérdéseit szabályozza. Ehhez legutóbb 2019-ben nyúlt hozzá az Európai Unió, és akkor bekerült egy nagyon-nagyon hosszú, részletes szabály arról, hogy mit jelent az, hogy a tagállami médiahatóságok legyenek függetlenek. És ahogy mondtam, tehát évről évre, amióta a magyar médiatörvény 2011 óta egy ilyen forró krumpli az Európai Unió asztalán, mindig megerősíti az Európai Unió összes létező szerv, vagy a Magyar Médiatanács az politikailag nem független. Minden dokumentumban ezt látod. Mi történik? Az történik, hogy a magyar médiatörvény az úgy felel meg ennek a 19-es hosszú-hosszú követelményrendszernek, hogy egyetlen szabályához sem kellett hozzányúlni. Tehát formálisan a magyar jogalkotás az tudja, mit jelent az, hogy a médiatanács függetlensége. És elképesztően bosszantó, hogy tényleg nem tudom már hány száz európai konzultáción veszünk részt civilként, egyetemi emberként minden formában, és mondjuk el, hogy ez így kevés. De tudjuk azt is, hogy mi a megoldás. Például tessék monitorozni a médiatanácsnak a döntéseit, és tessék észrevenni azt, hogy minden frekvencia pályázaton gyakorlatilag, ha van Fidesz közeli induló, akkor ő nyer mára. Egyébként nem is indul senki más, tehát a rádiós pályázatok azok általában egyszereplősek. De ez egy hosszú folyamat volt, amíg sikerült megértetni szerencsétlen helyi rádiósokkal, hogy ő nekik már itt nincs keresnivalójuk. Ez nem annyira bonyolult, ez nem atomfizika, és egyszerűen nem volt füle senkinek az Európai Unióban arra, hogy ne a formai, hanem a tartalmi ügyekkel tessenek foglalkozni. Tehát ez egy nem jó jel. Ami egy picit bíztató a rendeletben, hogy ugye létrehoz egy nagyon fura képződményt, az Európai Médiaszabályozók Testülete, nem tudom a pontos nevét, amiben a Magyar Médiatanács is jelen van, de ez a testület ez nem egyhangulag, hanem kétharmados többséggel hozza a döntéseit, tehát a Magyar Médiatanács nem tudja megvétózni. És nincsenek nagyon erős jogkörei, de nagyon sok ügyben, nem pontosan körülhatárolt ügyben, azt mondom, hogy amiben kedve van, abban beleszólhat abba, hogy a tagállami médiatanácsok vagy médiahatóságok milyen döntéseket hozzanak. Nem kötelező erővel, hanem vélemény nyilvánít. De mondjuk, ha ez a vélemény, ez homlokegyenest más ahhoz képest, amit mondjuk a Magyar Médiatanács majd a döntés végén mond, akkor egy bírósági eljárásban azért ez egy elég komoly adóász, hogy azért az összes többi európai médiahatóság az ezt másképp gondolta. Tehát ez olyan, mint hogy mindenki más kommunista, Orbán Viktor látja jól a világot. Valószínűleg azért ez így nem teljesen igaz. Az sem lesz teljesen igaz, hogy pont a Magyar Médiatanács érti, hogy kell meghozni egy döntést, mindenki más meg téved. De itt sincs olyan, hogy akkor ez az európai testület ez kötelező erővel az asztalra csap, és azt mondja, hogy márpedig Klubrádiótól a frekvenciát ilyen indokok alapján nem lehet elvenni, vagy már pedig az RTL Klub meg a Centrál Média közötti üzletet azt ilyen slendrián indoklással nem lehet megakadályozni.
azt fogja tudni mondani, hogy ez így nem jó, de azt nem fogja tudni mondani, hogy tessék másképp csinálni. Ugye így a beszélgetés vége felé közeledve, hogyha egy picit távolabb lépünk ettől a konkrét rendelettől, akkor még arról kérdeznélek, hogy maga az EU-s szintű médiaszabályozás kérdése az ugye azért nehéz, mert a médiát tényleg mindig a helyi viszonyok, hagyományok meghatározzák. Tehát nagyon nehéz ilyen 27 tagállamra kiterjedő szabályokat adni. Mégis, mit gondolsz te, hogy szerinted milyen olyan biztosítékok kellenének, milyen irányba kéne elindulni, hogy tényleg azok az alapok, amelyeket közösen gondol mondjuk az Unió, vagy az összes uniós állampolgár, azokat érvényesítsék ezekben a tagállamokban. Tehát mi lehet a megoldás, mert úgy látszik, hogy egy ilyen rendelet szankciók nélkül, általánosságokkal kevésbé fog célt érni. Én nem voltam lelkes híve annak egyáltalán, hogy legyen egy új rendelet. És őszintén, amikor ugye a 2010-es évek második felében megindult a gondolkodás arról, hogy a jogállamiság ügyében az Európai Unió mit tegyen, én nem gondolom azt, hogy itt új eljárások, meg egy ilyen tényleg nehezen megfogható új terület jöjjön be az Európai Unió működésébe. Ezek azért sokkal kevésbé exakt elvárások, mint mondjuk egy versenyjogi elvárás. És itt van például a versenyjog, amióta az Európai Unió létezik, az egy kiérlelt, jól működő, hatékony eszközrendszer. Tehát láttunk arra is példát már a média ügyek előtt is, hogy mégiscsak mondjuk politikai okokból valószínűleg, vagy nem tudjuk visszafejteni, milyen okokból megállnak ezek az ügyek, Paks 2, de ezért ez egy létező eszközrendszer, rengeteg nagyon jó döntéssel. Úgyhogy én abban hittem, hogy ezeket kell használni. És ezért volt az például, nem csak azért, mert én ebben hittem, hanem mert a kollégáim is hittek ebben, hogy a mérték az nem csak az államhirdetések miatt, hanem a közmédia finanszírozása miatt is az Európai Bizottsághoz fordult, mert ezek az Európai Unióban versenyjogi, állami támogatásos ügyek, tényleg egy nagyon kiérlelt, évtizedes gyakorlattal. És azt gondoltam határozottan, hogy ezeket nem lehet elveszteni. És azt kell mondanom, hogy tévedtem. Tehát ezek erős eszközök, ezek kiérlelt eszközök, és mégsem mentünk eddig vele semmire. Még az állami reklámok esetében nem teljesen elveszett az ügy, de valójában tehát azok a válaszok, amiket kaptunk az Európai Bizottságtól, azok engem mélyen elkeserítettek. Tehát ha az Európai Unió élne azokkal az eszközeivel, amik vannak neki, már azelőtt is voltak neki, hogy a rendeletet elfogadta volna, akkor nem itt tartana a magyar médiarendszer. És a rendelet az majd egy konfliktus forrás lesz. Tehát ott meg kell ütköznie a magyar kormánynak az európai döntéshozókkal. És akkor fog kiderülni, hogy mi van ebben a rendeletben valójában. Lehet, hogy az európai döntéshozó azt fogja mondani, hogy na most én ezt komolyan veszem. És akkor innentől kezdve mégiscsak egy másik, mondjuk állami támogatásos ügyben arra fogok tudni konkrétan hivatkozni, hogy ez a rendelet azt mondja, hogy az államhirdetések elosztása az diszkriminációmentes, átlátható, és ez itt nem teljesül, akkor nem kell más okot keresnem, akkor erre hivatkozva azt mondom, hogy ez így nem jó, és lehet, hogy nem így lesz. Tehát ezt a csatát, ezt vagy megvívja az Európai Unió, és megpróbálja ennek a rendeletnek a maximumát a gyakorlatban keresztül vinni, ami nem lesz könnyű, de nem lehetetlen. Vagy pedig azt mondja, hogy hát mi annyit tudtunk tenni, srácok, hogy adtunk nektek egy ilyen szép irodalmi alkotást, olvasgassátok, érezzétek a nyomást, hát hogyha lepereg rólatok, akkor végül is ez a ti dolgotok. Hát akkor szokás szerint azt mondhatjuk, hogy majd a gyakorlatban dől el, hogy mennyit ér ez a rendelet, de megváltást azért ne várjunk ettől. Én nagyon köszönöm Polyák Gábornak, az ELTE BTK Média és Kommunikáció tanszék vezetőjének, hogy így röviden áttekintettük ezt a rendeletet, illetve az EU és a média viszonyát. Én pedig köszönöm a nézőknek, hallgatóknak, hogy az EU Vízió műsorát nézték. Tartsanak velünk a legközelebb is. Dúl Szabolcsot hallották. Viszontlátásra, viszonthallásra.